Sziasztok! A mai videóban szeretném nektek megmutatni, hogy hogyan működik a bőrtípus tesztünk. Ezt a beauty.yamuna.hu oldalon találjátok. 6 könnyű kérdés segítségével segítünk neked megismerni a bőrtípusodat és eligazodni a személyre szabott bőrápolás útvesztőjében. A piros gombra kattintva el tudjuk kezdeni a tesztnek a kitöltését. És ahogy az elküldésre kattintatok, feldolgozzuk a kérdőívet, és következő oldalon meg is mutatjuk, hogy milyen a bőrtípusod. Néhány információval szolgálunk az aktuális bőrtípusról, és hát arcápolási tippeket és termékajánlatokat is adunk. Töltsd ki te is, és írd meg kommentben, hogy milyen a bőrtípusod.